Az elmúlt hétvégén a debreceni Szuperliga döntőben két aranyérmet szereztek a nyíregyházi atléták, Bakosi Péter magasugrásban, Helebrant Máté a 10 kilométeres gyaloglásban végzett az élen, mellettük pedig többen is felállhattak a dobogóra. Szombaton és vasárnap Székesfehérváron a csapatbajnokság döntőjében lépnek pályára a nyíregyházi sportcentrum atlétái. A szakosztályok önállóan vagy maximum hárman összefogva indíthatnak csapatot, így a nyíregyháziak a debreceniekkel közösen harcolták ki a 12-es döntőbe jutást, a keleti elődöntő második helyét megszerezve. Székesfehérváron 18 egyesület közel 500 atlétája áll majd rajthoz. A nyíregyházi sportcentrum DSC-esi vegyes csapatban 15 nyíregyházi és 16 debreceni atléta került be. A cél az első három hely valamelyikének megszerzése. Az egyik nagy ellenfelünk a gödöllői csapat, akik az Ikarusszal és a Beaccal együtt hárman alkotnak egy erős csapatot. Ők is meggyengültek egy kicsit. Mi pedig erősödtünk, hiszen négy olyan versenyzőnk lesz, akik az elődöntő nem voltak itt, és mind a négytől első helyet várunk. Ez név szerint Bakosi Péter, Helebrand Máté és a debrecenektől Kazi Tamás, illetve az Amerikában tanuló 400 gátas fiúk egyike is ott lesz, tehát ez azt jelenti, hogy négy első helyen jobbak leszünk, mint az elődöntőben váltunk. De úgy értékelem, hogy a legerősebb csapat az a Honvéd Dózsa együttes lesz, őket nem nagyon lehet megverni, tehát mi a második, illetve a harmadik helyre vagyunk várományosak. Bakosi Bélának négy tanítványa lesz a Székesfehérváron. Közülük hárman is két számban állnak majd rajthoz. Bakosi Péter magasugrásban természetesen az elvárás az, hogy megnyerje ezt a versenyt, a lehető legtöbb pontot, plusz még bónuszponttal esetleg eredményben még többet tudjon hozzátenni a csapat szerepléséhez. Elindul hármasugrásban is, igaz kisebb nekifutásból, de a csapat érdekében elvállalta, hogy ugrik hármast. Pár Robin hármasugrásban remélem, hogy az 1-3-ba szerepel. Távugrásban pedig pont szerző lesz, Penk Anita szintén 1-3 lenne a hármas ugró eredménye, és távugrásban is 8-ba várnám. Fábrán a távugrásba fog indulni, őt remélem, hogy a döntőbe kerül, és ott tudja segíteni a csapatot. A nyíregyházi atléták számára a dobók kivételével a székesfehérvári a szabadtéri szezon utolsó versenye. A dobószakák képviselői szeptember 26-án a hagyományos hazai gálájukkal zárják majd a szezont.